Szívet fogunk készíteni, mihez egy piros lufira lesz szükség. A végén 5 centit hagyunk fújatlanul. Most a két végét összetekerjük a lufinknak. Nem csak simán összetekerjük, egy csomóra is kötjük. Ezzel meg vagyunk, akkor megkeressük a közepét. Itt meg is van. Picit el is tekerhetjük a közepét. Szépen elkezdem befele fordítani. Ez lesz a szívnek a közepe. És szépen meghúzkodom. Megszorongatom. Megpróbálom a tetejét is kialakítani. Ha nem az igazi a szívünk, akkor még egy picit a közepén behúzunk, és még meghúzkodjuk, kialakítjuk az íveket a tetején, és előbb-utóbb elkészül a lufi szív.